Legutóbbi rendezvényen azt vettem észre, hogy ilyen sokan a kiállítók közül ilyen távirányítós autókkal játszanak. Aztán eszembe jutott, hogy igazából a szellemírtóknak is lett egy ilyen távirányítós autójuk, úgyhogy mi lenne, hogyha csinálnánk egyet. Ez is jó magyar verzió lesz. Inkább csak hasonlítani fog az eredetire, de ez is jó móka lesz. Van nekünk már hozzá szellemcsapdánk, ezt már előző videóban bemutattam, az egyszerű kis műanyag. És hát ugye a legfontosabb, amit vettem hozzá, ilyen jó nagy távirányítós autó, szóval ezt fogom most szétszedni, aztán remélhetőleg úgy össze fogom tudni rakni, hogy ez jól is nézzen ki. Na nyomjuk! Gyors nézzük is meg, hogy mennyiből fog nekünk kijönni ez a kis magyarított távirányító szellemcsapda. Ezt ugye használtam, vettem, ez 7000 forint volt, ehhez ugye járt 2 darab akkumulátor, de vettem hozzá gyorsan, AliExpressről érkezett is 2500 forintért akkumulátor, úgyhogy eddig 9005, ezt is körülbelül 9500 forintért vettem, és itt pedig 2 darab elemlámpa, szintén AliExpressről, ezek mondjuk 1000 forint volt darabja. Úgyhogy igazából 22 000 forintból fogjuk összerakni a távirányítású szellemcsapdát. Na nyomjuk! A projektnél nagyon fontos volt, hogyan fogom tudni majd rárakni, ne kelljen vele sokat kínlódni. Úgyhogy ez egy hosszabb kutatómunka eredménye. Ezt a típust választottam, és meg is fogom nektek mutatni, hogy miért van az egyszerű kis szellemcsapda. Itt ami fontos volt, ugye a szellemcsapdának a mérete, ezt meg is mutatom mennyi, centiméterben, illetve szélességében is 10,5 centi. Itt van 4 pöcök, amit ugye kiszedtem, és utána ez a műanyag, ez levehető a tetejéről. Na most, miért kellett ez a nagy kutató munka? Hát ugye a legfontosabb az, hogy ezek itt végig lyukasak, alulról megcsavarozható majd a szellemcsapda, amit ráteszünk, és ha jól megnézitek, a lyukaknál gyönyörűen föl tudjuk csavarozni. És nem csak így, hanem ugye szélességében is. Leszedem majd mindjárt ezeket a tartókat, és utána megmutatom, hogy rá is tudjuk egy az egybe rakni a szellemcsapdát távirányítós autónak a vázára. Na kezdjünk is bele, aztán meglátjuk, hogy mi lesz ebből. Na nyomjuk! Ahogy ígértem, úgy kezdjük, hogy leszedem ezt a 4 tartót kis autóvázáról. Utána vettem észre, hogy a szellemcsapda alján van ez a 4 keréknek imitált műanyag. Hát itt kéziköszörű hiányában itt ilyen kicsit igénytelen módon tudtam csak leszedni az alját, ez így sikerült. Utána 2 ponton megjelöltem, hogy hova fogom feltenni ezt a műanyag tartót. Ezt a műanyag tartót az autó vázán 2 csavar tartotta, ez könnyű volt lecsavarozni, majd utána 2 pont megjelölése mellett még 2 pontot megjelöltem, és utána ki tudtam fúrni. Ez egy ilyen előfúrás volt, egy egészen vékony kis fúróval, amiben fogok beletenni majd 4 facsavart. Itt látjátok is. A szélére hosszabbakat raktam, és belülre pedig rövidebbeket. De nagyon erősen megfogta, úgyhogy ez biztos, hogy nagyon tartós lett. Két csavarral rögzítem ezt a kis műanyag tartót az autónak a vázához, így már a hátulja készen is van. Most az jön, hogy az első részénél, kormányzat kerekeknél szintén meg kell jelölnöm, hova fogom tenni majd a csavart, majd újra szétszedni az egészet. Itt most már az első és a hátsó tartó műanyagot is levettem. Most úgy csináltam, hogy egy jelölést alkalmaztam, és oda rögzítettem is ezt a tartót.
És miután rögzítettem, a másik 3 pontot is már előre inkább kifúrtam, és már rögtön föl tudtam rakni a csavarokat. Itt már meghúztam mind a 8 csavart, és utána pedig a vászhoz rögzítettem ezeket a műanyag tartókat. És igazából kész is van. Nagyon masszív lett, úgyhogy ez tényleg tartani fogja sokáig. Jöhetnek a lámpák. Egy sima lámpa, a másik pedig a kisebb, az pedig egy UV lámpa. Ezt úgy oldottam meg, hogy bejelöltem 2 helyen egy-egy bilincset, műanyag bilincset felrakok. Ehhez fúrtam 2-2 lyukat. Itt látható ugye, hogy beledugom a bilincseket. Hát azért kellett vele kicsit szenvedni, de nem volt olyan vészes. Tettem rá azért ragasztót is. Ez most egy ideiglenesen megfogja, és utána pedig jó erősen ráhúztam a 2 bilincset lámpánként. Most jön a másik oldal, itt is ugyanígy ragasztó, megfogja a lámpát, és utána a bilincseket jó erősen meghúztam. Itt igazából ennyi volt. Szuper lett. Nekem nagyon tetszik. Na gyerünk, próbáljuk ki. Na, a Verda el is készült. Láthatjátok, már is munkába fogtok, úgyhogy már dolgozik is. Egyébként jó nagy, nem tudom, hogy a videó nem adja át, de jó nagy lett a szerkezet, úgyhogy nagyon örülök neki, meg szeretnék még kitalálni rá valami ledeket, hogy azért világítsa, esetleg füstöljen, meglátjuk még ezzel mi lesz később, de most ez így elkészült, úgyhogy egy újabb kiegészítővel bővültünk. Na, jók lehetek, sziasztok!